Kedves kollégák! Sok szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntelek benneteket a Dél-Alföldi Hálózat Koordinációs Központ valamennyi munkatársa nevében. Köszönjük, hogy elfogadtátok a meghívásokat. A Támok 3-2-2 projekt lassan a végéhez közeledik. Ennek a projektnek március 31-én vége szakad, de reméljük, hogy nem örökre, hiszen majd a pályázatok kapcsán beszélünk arról, hogy utód projekt kiírása várható, és lehet, hogy az átmenetre is megoldást talál az oktatás irányítás. Az elmúlt másfél évnek nagyon sokat köszönhetünk, mert az eredményeinkre büszkék lehetünk. Nem csak a Csongrád megyeiekre, az egész Dél-Alföldre. A jó gyakorlatok számával mindig szívesen elbüszkélkedünk, mert már több mint 500, amit a 3 megyében töltöttek a szolgáltatói kosárba. A Csongrád megyeiek ebből több mint 200, azt 61 intézmény töltötte föl. Biztos, hogy ismerik a jelenlévők is azt a szolgáltatói kosarat, azt az internetes felületet, ahová a jó gyakorlatokat föl lehet tölteni, és ott lehet tájékozódni, hogy mások mit, hogyan is csinálnak. Referencia intézményeink száma itt a megyében most már 30, mert az utolsó, a 30. éppen most hétfőn sikeres előidősítésen esett át. A fejlesztő műhelyeinkben pedig már igazán folyik a valódi hálózati tanulás. Ezek tematikus csoportok, talán így is mondhatnánk, és mind a 3 megyéből dolgoznak benne intézmények, és jó gyakorlatok bemutatásáról, tapasztalatszerzésről folyik ott a szó, és hát hatalmas kincsesványa minden egyes fejlesztőműhely is van itt a körünkben, úgyhogy ő is megerősítheti ezt. Hatalmas kincsesványa. A pedagógiai gyakorlatnak olyan tárházat tárult föl a jelenlévő kollégák előtt, pedagógusok előtt, hogy nagyon gazdagon telerakott tarsollyal mehetnek haza a résztvevők az egyes fejlesztőműhely foglalkozásokról. Úgyhogy ezeket az eredményeket már elértük. Én nem szeretnék most számvetést tenni most az elmúlt eredményekről, hiszen az igazi számvetés, az igazi összegzés, az majd március 22-én Békés Csabán a zárókonferencián történik meg. Akkor zárjuk le ezt a projektet, aminek most az utolsó hetei utolsó rendezvényeit éljük. Én szeretném megköszönni valamennyi intézményvezetőnek, pedagógusnak, hogy velünk eddig együttműködtek, és remélem, hogy ennek az együttműködésnek a továbbiakban folytatása lesz, és ez a folyamat itt nem áll meg, hanem építkezhetünk az elért eredményekre a későbbiekben is. És akkor most a mai konferenciánkról. Hát a pályázatokról szeretnénk némi tájékoztatást adni, olyan áttekintést, amihez az információk jelenleg rendelkezésünkre állnak, olyan pályázati tapasztalatokról beszámolni, amivel segíthetjük a jelenlévőket. Azt szeretnénk, hogyha azokat a lehetőségeket, amelyek az idén vagy a közeljövőben az iskolák előtt kirajzolódnak, azokat időben és jól tudnának élni intézményeink. Azért szerveztük ezt a kis tanácskozást a mai napon. És tisztelettel szeretném köszönteni rendezvényünkön először is az előadót, Kulcsányi egyik előadót, Kulcsányi dr. Papenikőt, aki a Dél-Alföldi Hálózat Koordinációs Központ Bács megyei irodájának az irodavezetője és egyik előadó. Ő a több éves vagy évtizedes, nem sértődsz meg talán Menikő, tapasztalatait, pályázatírás terén, pályázat lebonyolítás, megvalósítás terén szerzett tapasztalatai alapján szeretne tanácsokat, segítséget nyújtani számotokra az elkövetkező pályázataitokhoz.
Szeretném köszönteni körünkben Závogyán Juditot, a Dél-Afrikai Állítás Központ regionális szakmai vezetőjét. A másik előadónk, dr. Trommer Gyula, még jelen pillanatban nem érkezett meg, de igen, éppen megérkezett. Úgyhogy nem ő az. Ja, nem ő az, bocsánat, elnézést. Úgyhogy nem is Tehát az előadó nem fog érkezni, időben 2 óra közül várható az ő megérkezése, úgyhogy a sporttémájú pályázatról az ismertetőt meg tudja tartani önöknek, vagy nektek. Úgyhogy hasznos tanácskozást szeretnék kívánni mindannyiótoknak, és még egyszer megköszönöm azt, hogy itt voltatok. Azok, akik velünk eddig is már együttműködtek, azoknak az együttműködést, kollégáimnak is szeretném megköszönni az eddigi együttműködést, a Békés Csabaiaknak, a jelenlévőknek, meg a jelen nem lévőknek, a Bács megyeieknek, a jelenlévőnek és a jelen nem lévőknek, és a saját kollégáimnak. Elsősorban Kisvárnói László kollégámnak, akivel már több mint egy évet dolgozunk együtt, és Békéséri Szikora Máriának, akivel viszont nem oly régóta, de nem régiben, de lelkesen és nagy szakértelemmel csatlakozott a csoporthoz. És hasznos tanácskozást kívánva mottóként szeretnék egy Liszt Ferenc idézetre figyelmeteket fölhívni. És hogy miért éppen Liszt Ferencre gondoltam? Hát gondolom, hogy gondoljátok, hogy miért. Igen, hát önnek Liszt Ferenc év van. Ugye ezt valóban ez evidencia, ezt mindannyian tudjuk. De ugye arról is naponta szólnak a híradások, hogy Liszt Ferencet több nemzet is magáénak szeretné tudni. Hát most én azért egy ilyen idézetre gondoltam, mert itt azért látható, hogy Liszt Ferenc magyarnak érezte, és magyarnak is vallotta magát. És azért is választottam ezt a Liszt Ferenc idézetet, mert úgy gondolom, hogy magyarságtudatból, identitástudatból, optimizmusból, hitből, elszántságból talán erőt meríthetünk ezeknek a soroknak az olvasásakor. Mert mit is mondott Liszt? 1838-ban Velencében magyar vagyok. Én is a névi fajhoz tartozom. Én is fia vagyok a megtörhetetlen nemzetnek, melynek hiszem, még jobb napok várnak. Remélem, hogy ránk is, és hogyha a pályázatokat kihasználjuk, ami előttünk áll, azt a sok-sok kínálatot, akkor reméljük, hogy a jövőket is tudjuk gazdagítani és építeni. És egy picit most elrébb, hogy tudjam kezdeni, és tájékoztatásul annyit, hogy egy kicsit a meghirdetett programhoz képest változott a ma délutánnak a programja. Először egy áttekintést kapnak azokról a pályázati lehetőségekről, amelyek az akciótervekben most már megjelentek és elérhetők, megtekinthetők. Utána kerül sor Kulcsárné dr. Papenikő előadására a pályázati ABC címmel, majd pedig a szünet után a sporttémájú tájékoztatóra kerül sor. És akkor nézzük a pályázati prioritásokat. Nyilván csak a közoktatást érintően. Előtte egy picit távolabbról szeretnék kezdeni. Az EU-s pályázati ciklusok ugyanis 7 éves periódusokban szerveződnek. Az oka a strukturális alapokkal, azok költségvetésével függ össze, hiszen azok is 7 éves ciklusokból állnak, 7 éves ciklusokra épülnek, a régiók programjai ezekhez kell, hogy alkalmazkodjanak. Az első periódus 2000-2006 között volt, ebben az időszakban csatlakozott Magyarország az Európai Unióhoz, a második periódus pedig 2007-tel vette kezdetét.
Először a Nemzeti Fejlesztési Terv 2, utána az Új Magyarország Fejlesztési Terv célkitűzéseit valósítottuk meg Európai Uniós pályázati forrásokból. Most pedig az új szakasz 2011-13 közé eső időszakban az új Széchenyi tervnek a célkitűzései kerülnek megvalósításra. Ezeknek a kitörési pontjait, ezeknek a célkitűzéseit ugye eléggé közismert, hogy széles társadalmi vita, társadalmi konzultáció előzte meg, és ezeknek a tapasztalatait, a véleményeket összegezve készülnek el az akciótervek, amelyek alapján majd a közeljövőben 2000 milliárd forintos Európai Uniós forrás hívható le Magyarország számára. Ezekben az akciótervekben kiemelt hangsúlyt kap a munkahelyteremtés és a versenyképességnek a támogatása, és a minimális adminisztráció is egyfajta úgymond prioritás. És miért is? Azért, hogy az egyszerűsödéssel minél tágabbra nyíljék az a kapu, amin a potenciális pályázók el tudják érni ezeket a forrásokat. Az új pályázati rendszert, az akciótervet a kormány idén januárjában fogadta el, és ez jelent meg a Magyar Közlöny idei 6. számban. A közlöny az akciótervek között nem csak ugye a társadalmi megújulás operatív program, amiben a közoktatási intézmények leginkább érintettek, nem csak azokat jelenteti meg, hanem nyilván benne vannak a gazdaságfejlesztés operatív programjai, a környezet és energia, a közlekedés, a regionális operatív programok. Tehát mindenki, hogyha ezek iránt érdeklődik, ebben utána tud nézni. De nézzük a közoktatás projektjeit. És itt is egy pici kis visszatekintést szeretnék tenni. Az eddigi közoktatási projektek rendszerét ezzel az ábrával szerettük volna szemléletessé tenni. Voltak ugye eddig a központi programok, a 3-1-1-1, ami ugye a tartalmi fejlesztés, központi fejlesztés, közoktatás fejlesztés, amit az Edukáció Kft. Irányításával valósítottuk meg, és az integrációs program 3-1. A következő tengely az az együttműködések projektjeiből állt. Ezek között központi helyet foglalt el a Támok 3-2-2, ami ugye az edukációs központi projekttel is kapcsolatban áll, és hozzá kapcsolódtak az intézményi fejlesztések, a bér- és értékelések projektjei. A Támok 3-2-2 ugye most lassan véget ér, de az elkövetkezendő időben az akciótervek között szerepel ennek is az utódja, tehát újabb pályázati kiírás keretében hasonló célkitűzések megvalósítása folytatódik. De nem csak ez, hanem ezeknek a prioritásoknak, amik eddig ebben a rendszerben itt láthatók, és megpróbáltuk áttekinthetővé tenni, ezeknek a folytatása, ezeknek az eredményekre való építkezés a következőkben is. A következőkben is lehetséges, éppen az akcióterveknek köszönhetően. És akkor most nézzük ezeket az akcióterveket röviden. A TIO-ba is egy kicsit betekintünk, mert ott is van egy-két olyan dolog, amely az intézményeket, közoktatási intézményeket érinthet, érdekelhet. Itt elsősorban az egyes prioritásra szeretnék fölhívni a figyelmet, ami az oktatási infrastruktúra fejlesztését jelenti. Ugye ezen belül az intézményi informatikai fejlesztés az, amire lehet számítani, a későbbiekben is, akár aktív tábla, akár a tanulói laptop program és egyéb informatikai fejlesztések megjelenése, pályázati kiírások megjelenése a közeljövőben várható ezen a területen.
A múzeumok, levéltárak, könyvtári szolgáltatások is a tanulás szolgálatában, a tanulás folyamatának segítésére pályázati forrásokhoz juthatnak. És nézzük a társadalmi megújulás operatív programjai. Hát ezek a prioritások ezen belül. Az egyes prioritás a foglalkoztathatóság fejlesztése, a munkaerőpiacra való belépés, segítés és ösztönzése. Hát ez természetes, hogy a szakképző intézmények számára jelenthet kihívást, jelenthet újabb forrásokat. Ugyancsak nekik kínál lehetőséget a kettes prioritás, az alkalmazkodó képesség javításával. Mert itt elsősorban olyan kulcskompetenciák fejlesztésére gondoltak, ami a gazdaság változása, a munkaerőpiac változásaihoz való alkalmazkodást segíti elő. A hármas prioritásról majd a későbbiekben még részletesebben. A négyes prioritás ugye az a felsőoktatást érinti, az ötös prioritás a szociális ágazaté, a hatos prioritás az egészségmegőrzés, egészségügynek a támogatási forrásait biztosítja. A hetes prioritás tulajdonképpen technikai segítségnyújtás, ez az operatív programok végrehajtásához kapcsolódó források biztosítására szolgál, az igazából az intézményeket közvetlenül nem érinti. Nézzük a támopos programokat, azon belül is ugye a hármas prioritás. Most ezek között még egy kicsit szelektáltunk, ezek közül válogattunk, és ahogy a címben is látható, a 11-ben megjelenésre váró pályázatokat ajánljuk figyelmükbe, vagy figyelmetekbe. Ezek itt a 3.1-es projektek. Látjátok, hogy ezek többnyire utód pályázatok. A tartalomfejlesztéseket jelölték meg egyedül új projektként, de ennek is nyilván vannak előzményei, hiszen például, ha csak a digitális tananyag fejlesztésre gondolunk, annak is ugye vannak előzményei, úgyhogy azért ott is számíthatunk már korábbi fejlesztésekre, aminek most újabb forrásai ezekben az elkövetkező pályázatokban megjelennek. Nagyon sokan várták a 3.1.4-et, ugye a kompetenciafejlesztéses pályázatot a követőiskolák számára az idén kiírásra kerül, tehát az is egy sokak által kívánatos és óhajtott pályázati kiírás, ami szintén 11-re prognosztizált, és a pedagógus képzésre, diagnosztikai mérésekre is új forrásokhoz juthatnak az érintettek. És az előbbi projekteken, tehát ugye még mindig a 3.1-eseknél tartunk, a támogatható tevékenységeket rendeltük, hogy melyek azok a támogatható tevékenységek, amelyek az egyes projekteken belül számíthatnak plusz forrásra, pénzre. Hát a tartalomfejlesztésnél a digitális és papír alapú tananyagpiac egységének a megteremtése, tehát tananyagfejlesztés, de valami egységesség érvényesülésével, tehát ne egy ilyen heterogén kínálat érvényesüljön a piacon, mint most van. A nevelési pedagógiai programok fejlesztésére, szakértői kapacitások támogatására, programok akkreditációjára lehet majd forrásokat lenni. A 3.1.4-es pályázatnak a támogatható tevékenységei, én azt hiszem, hogy nem jelentenek meglepetéseket. A kompetencia alapú befogadó oktatás megteremtésének a támogatása, a kulcskompetenciák adaptációjának támogatása. Éppen az, amit ugye a hálózati tanulás is segít, megnézzük a másik hogy csinálja, ha jól csinálja, megpróbálom átvenni, és én is alkalmazni, hát ha én is ugyanolyan eredményesen tudom csinálni. Települési, kistérségi, regionális együttműködések segítése ezen pályázat keretében is támogatható.
plusz forrással. A pedagógus képzésnél a kompetencia alapú oktatási módszerek elterjesztését, a pedagógus fölkészítését ezekre az oktatási módszerekre, ezt lehet pályázati forrásból megpályázni és remélhetőleg támogatást nyerni, vagy olyan kompetenciákra, amelyek esetleg egy tantestületnek vagy egy konkrét pedagógusnak most még jelenleg nem tartoznak az erősségei közé, a nyelvi vagy a digitális kompetenciára gondolok. És nyilván az egészségnevelés fontosságára ugyanúgy a pedagógusokat is mindannyiunkat tanítani kell, és itt ehhez is forrásokat rendelnek. A 3.1.9-es pedig a diagnosztikus mérések fejlesztése felé nem csak eszközfejlesztésre gondoltak, hanem a közreműködők felkészítésére is lesznek majd lehetőségek. Szintén a 11-es támopos közoktatási konstrukciók között a 3.2-esek azok inkább a koordinatív, az együttműködés támogató projekteket ölelik magukba. A 3.2.1-es újszerű intézményi együttműködéseket, ez is utódpályázat. Utód a 3.2.2, aminek ugye mondtam, hogy aminek keretein belül mi is végeztük eddig a munkánkat. Az utódszervezetnek a létrehozására pályázati kiírás keretén belül mód lesz, és a közművelődési intézmények, a könyvtári hálózat is a tanulás szolgálatában szolgáltatások fejlesztéséhez igényelhet új forrásokat. Ezen belül néhány támogatható tevékenységet szeretnénk bemutatni, fölhívva a figyelmet, vagy megmutatva a lehetőséget, hogy erre lehet számítani. A 3.2.1-nél a hagyományostól eltérő tanulási formák. Mások is vissza fog köszönni a tanulán kívüli tevékenységek támogatása. Szintén mások is szerepelnek egyénre szabott fejlesztések. Aztán az alap- és középfok közötti együttműködés, egészséges életmód, ezen belül is forrásra számíthat. Környezettudatos magatartás, mozgásrendezés, szépül. A 3.2.2 esetében pedig, hát, amit mi mondtunk már, vagy itt a bevezetőben, rövid bevezetőben említettem, hogy a fejlesztő műhelyeinkben már megvalósul a hálózati tanulás, és ott ennek a módszereit el tudjuk sajátítani, és már alkalmazni is tudjuk. Ennek további terjesztése a formáknak, módszereknek a gazdagítására a folytatásban lehetőség kínálkozik az esélykiegyenlítés érdekében. És akkor nézzük a 3.3-as projekteket. Ezek az esélyegyenlőség, tehetséggondozás, hátrányos helyzetűek esélyeinek növeléséről szóló pályázatok. Itt ezek közül a 2011-ben megjelenésre váró pályázatokat emeltük ki. Ezek új pályázatok, de nyilván, hogyha az ember közelebbről megnézi, azért ennek is voltak előzményei, hiszen esélyegyenlőségi alapú fejlesztések támogatása közoktatási intézményekben azért ez is szerepelt már korábban, és különböző pályázatokban, pályázati elemként. Aztán a halmozottan hátrányos helyzetű tanulók iskolai lemorzsolódására is már azért lehetett korábban is forrásokat nyerni, hát erre is lesz a később lehetőség. És külön pályázatot írnak ki a hátrányos helyzetű iskolai rendszerből, vagy az iskolarendszerből lemorzsolódott fiatal felnőttek megsegítésére. Itt elsősorban akár alternatív tanulási útvonalak támogatásával, vagy bármely más pedagógiai módszerrel. És akkor nézzük, hogy milyen támogatható tevékenységek vannak ezeken a projekteken belül. Az esélyegyenlőségi alapú fejlesztések esetében a szegregációt felszámoló
pedagógiai modellek gyűjtés, adaptálása, befogadó iskolai környezet kialakítása, integrálást elősegítő programok. A 3-3-9-nél is néhány dolog, ugye a hátrányos, a lemorzsolódás csökkentésére, a személyi központú egyéni tanulási utak, komplex tanuló követő támogató folyamatok kialakítása, érzékenyítő, felkészítő tréningek pedagógusok számára, ilyen programok kialakítása, szervezése, a tanodák újra forrásokhoz juthatnak, és nem csak pedagógiai módszerekhez, hanem eszközökhöz, berendezésekhez is lehet pályázati forrásokat igényelni, és lehetőség szerint el is nyerni. A fiatal felnőttek iskolarendszerben tartását támogató projektben pedig az egyénre szabott tanulási utak, új hatékony tanulási módszerek, alternatív tanulási módszerek kidolgozására, alkalmazására lehet majd pályázni. És akkor nézzük még a támopos pályázatok közül a 3.4-eket. Ugye itt szerepel a nemzetiség és migráns tanulók nevelésének és oktatásának támogatása. A másik projekt a sajátos nevelési igényű gyermekek integrációja. Iskolai tehetséggondozás és ismét kiírásra kerül pályázat, és a Magyar Génius Integrált Tehetségsegítő Program is ismét kiírásra kerül, mint látható, mind a 4 projekt utódprojekt, tehát a korábbiak tapasztalataira lehet építeni. Ezeknél a támogatható tevékenységek, amelyekre forrás lehet majd igényelni, új nemzetiségi programok kidolgozása vagy meglévő bővítése, interkulturális együttműködések. A 3-4-2-nél az ellátórendszerben dolgozó szakemberek képzése, itt is a jó gyakorlatok adaptációja, diagnosztikai eszközök, új tanulási formák, egyéni tanulási formák támogatására mindig lehetőség. Az iskolai tehetséggondozásban pedig tehetségsegítő együttműködések, tanulmányi versenyekhez lehet majd forrásokat lehívni, pedagógus továbbképzés, szabadidős tevékenységek a tehetséggondozáson belül, ezeknek a támogatására nyílik lehetőség. Tehetségsegítő hálózat létrehozásához is forrás biztosítható. És a legjobb programoknak a terjesztésére is lehet pénzforrásokat lehívni és kérni és remélhetőleg kapni. Hát ezeket szerettük volna áttekintésként mint egy figyelemfelhívásul az önök számára elsősorban 2011-es lehetőségekről elmondani, és külön szeretném a TÁMOP 3.1.7-et a figyelmükbe ajánlani, annak ellenére, hogy a dián szereplő, elsősorban a dián szereplő dátum már kérdőjeles a mai ismeretek szerint. Nem tudjuk pontosan, hogy mennyire biztos, amikor még készültünk, 1-2 nappal ezelőtt még biztosnak, hogy a várva várt TÁMOP 3.1.7-es február 28-án kiírásra kerül. Ez a potenciális referenciaintézmények számára olyan várva várt, körülbelül egy fél éve várják azt, hogy ez kiírásra kerül, hiszen ebben kapnak ők forrást az intézményi fejlesztési tervük megvalósítására, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy ők felkészülhetnek a referencia intézményé válásra. Hát ez a forrás megvan reményeink szerint, és meg is jelenik majd a kiírás, hogy pontosan mikor azt nem tudjuk. Azért nem tettünk be arról, hogy a közeljövőben, akár a közeli napokban. Mindenképpen lehet azonban számítani arra, hogy segítségnyújtást
kapnak az intézmények workshopokon, vagy bármilyen olyan információs napokon, ahol a pályázatírásnak a mikéntjében hasznos információkkal szolgálhatunk, vagy bárkitől, akár az edukációtól kapnak majd ilyen segítséget. Ezúton szeretném továbbítani az edukációnak azon kérését, hogy ugye vannak intézmények, amelyek az előminősítés során a helyszíni szemle idején módosították az IFT-jüket. Hogyha az csak papír alapon szerepel, és az elektronikus felületen annak az átvezetése nem történt meg, azt mielőtt tegyék meg, mert ugye pályázatuk esetén arra lehet majd a módosítottra pályázni, és hogy ne legyen ellentmondás a papír alapú dokumentum és az elektronikus felületen feltöltött intézményi fejlesztési tervek között. Hát ennyit szerettünk volna röviden a támokos pályázatokról és azokról a prioritásokról, amelyek a közoktatásban itt pályázati téren várhatók. És egy japán-amerikai írótól, befektető, gazdasági szakembertől szeretnék idézni. Mert hogy Kiyosaki egy japán-amerikai író, aki azonban befektető is, és eléggé eredményes volt, és ő hozzá kötődik ez az idézet. Hálózatról ugye most az elmúlt fél órában is sokat beszélünk. A hálózatépítés nem csak a közoktatásban létezik, és nem csak a közoktatásban divatos, hanem hálózatot ugye egyéb ágazatokban is, a gazdaságban is építene. És azt mondja Kiyosaki, hogy a világ leggazdagabb emberei hálózatokat keresnek és építenek. Mindenki más pedig munkát keres. Hát szeretnénk, hogyha a közoktatásban a hálózatépítést a pedagógusokat gazdagítaná, módszertanban, felvértezettségben, szakmai felvértezettségben, hogy a jövő generációját a 21. század kihívásaival minél eredményesebben tudjuk felkészíteni. Köszönöm szépen a figyelmet. És szeretném átadni a szót kollégámnak, Kisvárdai Lászlónak, aki a továbbiakban vezeti az ülést. Köszönöm szépen, és szeretném megköszönni Kis Tamásnénak az előadását is, és a köszöntőjét is, valamint azt is szeretném megköszönni, hogy valóban a támogatott pályázatokra vonatkozóan, ami előttünk álló feladat, és ami pályázatok megjelennek, erről nagyon élményekben gazdag és valóban időszerűen tájékoztatót tudott adni. Az időpontokról pedig annyit kell mondanom, és itt most a támok 3-1 hétre gondolok, hogy én is csak bízom abban és reménykedem abban, hogy a támok 1 hét pályázat kiírása minél hamarabb megjelenik, ebben csak bízhatunk mindannyian. Viszont valóban köszönöm azt az információt, és én magam is azt erősíteném meg, hogy az intézményfejlesztési tervre vonatkozóan minden intézmény, akik előminősítésen átestek, valóban korrigálják, ha a helyszíni látogatások alkalmával módosítások történtek. És akkor szeretném felkérni Kulcsárné dr. Pap Enikőt, hogy előadását tartsa meg, amiben kapcsolódóan Kis Tamásnéhez a pályázatírásra vonatkozóan milyen ötletekkel, milyen prioritásokkal tudná segíteni a pályázatoknak a megírását. Átadom a szót. És köszönöm szépen Kis Tamásnének, Zsikének, még egyszer irodavezetőjének az előadását is szeretnék mondani. Köszönöm is. Köszönjük szépen. Ott szeretnék, kedves kollégák, folytatni, ahol Zsike abba hagyta. Megjelenik ez a nagy pályázati kiírás, ez a sokféle lehetőség, és akkor az intézményeknek el kell döntenie, hogy tulajdonképpen ebből mit választanak, és hogyha döntésre jutottak, akkor mi az az általános menet, amit érdemes követnünk, hogy a pályázatunk sikeres legyen, először nyerjen, és aztán meg lehessen ezt a pályázat prioritásainak megfelelően valósítani.
kiinduló pontként azt gondolom, hogy érdemes azt elhinnünk, hogy a pályázat az tulajdonképpen egy projekt, és úgy is kell tekintenünk, ami olyan tevékenységek sorozatát jelenti, amely újszerű vagy egyedi termékek előállítását célozza meg. Gondoljunk csak az intézményekben megjelenő innovációkra, mint egyedi termékekre, amik a projektek végén megjelennek. Tehát ez ugyanúgy igaz az intézményi pályázatokra, mint azokra a kis projektekre, amiket az iskolákban 1 hétig, 2 hétig, 3 hétig tartunk. Tehát fontos tudnunk azt, hogy ezeknek a projekteknek is van célja, bizonyos erőforrásokra támaszkodik, időkerettel rendelkezik és mérhető eredménye van. Ha ezeket szem előtt tartjuk, akkor láthatjuk, hogy 3 nagyon fontos tényezője van minden egyes pályázatnak, projektnek, a minőség, az idő és a költség. Egyiket sem lehet a másik elé helyezni. De ha megkérdeznénk a kollégákat, hogy mi a legfontosabb, majdnem mindenki azt mondaná, hogy a minőség a legfontosabb. Stimmel, a minőség nagyon fontos, de a költség meg nem elhanyagolható tényező. Azzal a költséggel kell nekünk a lehető legjobb minőséget annyi idő alatt előállítanunk, amennyi a pályázati forrásként és a pályázat által meghatározott időkeretben rendelkezésre áll. Ezért tehát lehet, hogy ennél jobb minőséget is elő tudnánk állítani, ha több pénzünk és hosszabb időnk lenne, tehát mégsem biztos, hogy lehet ezt a minőséget fetisizálni. Ugye azt a minőséget, ami ennyi pénzből, ennyi idő alatt. Tehát mind a 3-ra nagyon érdemes odafigyelnünk, ez a tervezésben nagyon fontos, mert hajlamosak vagyunk, különösen pedagógusok, túl tervezni magunkat, és jobb minőséget állítunk ugyan elő, mint amennyi a költség és a idő függvényében lehetséges, de nem gondoljuk végig, hogy milyen áron. Erre majd vissza fogunk térni, amikor tovább haladunk, hogy vajon érdemes-e. Minden projektnek, egy iskolai projektnek is ezt az 5 lépését érdemes végig gondolnunk. Először a probléma elemzést kell elvégeznünk, hogy mi az, amiért választottuk ezt a pályázatot. Az iskolánknak, a pedagógiai programunknak milyen célkitűzésehez illik, tehát milyen problémát tudunk ezzel megoldani. A halmozottan hátrányos helyzeteket, az esélyegyenlőségek, a kompetenciák, ez sokfélét lehetne, vagy eszközhöz jutunk, mert ott vagyunk a leggyöngébbek, és akkor nyilván támogatprogram helyett a TIOP-ot fogjuk először pályázni, és csak kiegészítőként a másikat. Tehát ezt mindig el kell döntenünk, ezzel kell kezdenünk, hogy mi az a probléma, ami legsürgetőbb, legégetőbb, és ahhoz keresni meg a projektet, aminek a célkitűzéseit akkor végig gondoljuk, megkeressük azt a stratégiát, amivel ez megvalósítható, és nem hagyjuk figyelmen kívül a fenntarthatóságot. Nagyon gyakran, amikor projektet tervezünk, több projektet, több pályázaton túl vannak már a jelenlévők, ezt a fenntarthatóságot nem gondoljuk kellőképpen végig. A fenntarthatóság azt jelenti, hogy akkor is tudjuk ugyanezt a minőséget produkálni, amit ebben a projektben megígértünk, ha ehhez már nem kapunk forrásokat. Úgy kell tehát terveznünk, hogy ez akkor is fenntartható legyen. Ugyanis bármilyen hihetetlen, egyszer csak ez számon kérhető. És bizony, Magyarországon is van arra példa, hogy az Európai Unió szankcionálta a fenntarthatóság elégtelen teljesítését, és a már korábban megnyert összegből adott fenntartónak vissza kellett fizetni a Károly Gáspár Református Egyetemnek nevezetesen, mert a fenntarthatóság időszak alatt nem tudta ugyanazt kimutatni, amire kötelezettséget vállalt. Ezért a korábban felvett összegnek meghatározott részét vissza kellett fizetni az uniós kalapba. Tehát a fenntarthatóság fontosabb, mint gondoljuk, csak nem érezzük a közvetlen hatását, és ezért nem mindig gondoljuk ezt végig. Nagyon érdemes az agyunkban rendbe tenni, még mielőtt a pályázatot elkezdenünk végleg kidolgozni a végleges formában, hogy hogyan fogjuk működtetni, hogy tudjuk megvalósítani, ki mindenki kell ehhez, milyen tárgyi és emberi forrásokra kell ezt támaszkodni. Rendelkezésre áll? Vagy csak én gondolom, hogy rendelkezésre áll. Azért sokszor nem sikeres külső pályázóval megíratni a céggel a pályázatunkat, mert hogy tudnék, hogy csak adatokat lát, és nem látja mögött a valós forrásokat. Ugye aki intézményben dolgozik, itt
sokan intézményvezetők tudják, hogy nem azonos, hogy van 22 megfelelő diplomával rendelkező emberem, ezt fogja tudni a külső pályázó cég, olyan is, aki akármelyik célhoz illik, de vajon mozgósítható-e? Nem azért, mert nem akar, csak én tudom, hogy neki most van 2 kicsi gyereke, akiben akármilyen erős az elkötelezettség és elszánás, bármikor mondhatja azt nekem, hogy sorry, a gyerekek betegek lettek, 2 hétig nem jövök, ha a projekt működik, ha összedől, nekem ott a helyem. Tehát ezt csak én tudom, aki ott vagyok a kollégák között, és látom az emberi erőforrások valóságos potenciáit, tehát azt, ami használható ebből. Tehát ezért ez is nagyon fontos, és az is, hogy a minőségbiztosítását ennek a projektnek hogy fogjuk végezni, és ehhez is megvannak-e nekünk a megfelelő forrásaink. Amikor projektet készítünk, hát ami olyat mutatok, ami mindenkinek ismerős, akkor biztos, hogy az az első, hogy egy Gantt-diagramot kell készítenünk, amelyik azt próbálja a munkatervben leírni, hogy a különféle feladatokat, amiből én most csak egyetlen egyet emeltek, és nyilván van, aki tudja, hogy miért a kiadványt írtam oda, mert hogy egy darabig erről szólt az életem, tehát hogy egy projektben, amiben én képzek, iskolai innovációkat valósítok meg, és majd a végén kiadványt is teszek, ez a projekt rendelkezésére álló idő keretéből mikor kerül megvalósításra. A projekt első hónapjában, 12. hónapjában végigöleli a projekt egészét. Ezt azért érdemes magunknak megcsinálni, bár úgy gondoljuk, hogy ez nem annyira fontos, mert a terhelhetőségről ad nekünk egy képet. Tehát lehet látnunk, hogy az adott időszakban hányféle projekttevékenység az, amit nekünk tartanunk kell, észben kell tartanunk. Ez mennyire és hogyan fogja terhelni azokat az embereket, akiket a projektben bekapcsoltunk. És nem elég ezt a Gantt-diagramot úgy elkészíteni, hogy csak az idő besárgítom vagy beixelem, hanem oda érdemes beírnunk azt is, hogy az adott feladatért kik azok, akiknek különféle módon az adott feladat megosztásában funkciójuk van. Ki az, aki felelős érte, ki az, aki közreműködik benne, és ki az, akit informálnunk kell az adott dologról. Ugye azt gondoljuk, hogy ez nem annyira lényeges, de mégis lényeges, kérem szépen, mert mikor a felelősön tudom én, ha én vagyok a projektvezető, számon kéne, hogy hol tart a munka. Ő a résztvevőkre támaszkodhat a munka megvalósításához, de muszáj az igazgatót is informálnom arról, hogy éppen hol tartunk, mert az ő aláírása nélkül egy nyomorult számlát se lehet majd leadni, és mi van, ha azt mondja, hogy bocsánat, hát fogalmam se volt, hogy mit csináltatok eddig, hát nem így van ez, ugye? Tehát bármennyire nem lesz a projektnek aktív résztvevője, az informálandó köréből nem lehet őt kihagyni. Ha a saját projektünkre gondolunk, adott AMK igazgatója az, aki a konzorciumban képviseli, én ott valamit csinálok, de nélküle semmi nem mehet ki abból az intézményből, pedig ő az iroda munkába közvetlenül nem kapcsolódik be. Most ugyanígy van ez az iskolai projektek esetében is. És ugyanúgy, ahogy ott, ha az előzőhöz visszamennék, lehetne látni, hogy megterveztük azt, hogy egy egyszerű kiadványnak, ami mint projekttevékenység megjelenik, hány allépése van, és arra mikor kerül sor, ugyanúgy allépésenként célszerű megterveznünk azt, hogy ott ki lesz a felelős résztvevő, és ki az, akit arról éppen informálni szükséges. Ugye lehet látni, nem mindig kell az igazgatót informálni, olyan mindegynek, hogy a tördelést mikor, hogy végzik, de hogy mikor kerülünk nyomtatásra, meg a megírásra kiadtuk a megbízási szerződéseket, muszáj, mert azoknak olyan pénzügyi vonzatai vannak, hogy nélküle nem mehet. És ugyanígy a többi feladatnál is érdemes ezt végig gondolni. Ez egy apró munka, és ezt igyekszünk magunknak megspórolni, és ha megspóroljuk, akkor az a tapasztalat, saját tapasztalatom is, aki valóban sajnos több évtizedes pályázati múltra tekinthetek vissza a hazai és uniós pályázatra is, akkor tud ránk dőlni a projekt. Mert egyszer csak a 2 évben, ami a futamidő, már elveszítettük a fonalat. Ha meg megvan ez a szép, nagy, színes lepedő, amire amikor ránéznek, idegrohamot kapnak, hogy ezt minek csináltad, akkor tudom, hogy hol tartott, tudom jelölni, mi maradt el. Mert hogy sajnos, kérem szépen, hiába csinálok nagyszerű ütemtervet és felelősségi mátrixot, az élet erre néha
rácáfol, és módosítanak kell. Akkor itt tudom jelölni, mert egyébként meg nem káptalan az ember feje, és a céduláit meg elveszíti, amire felírta, hogy éppen mi az, amivel kell foglalkoznia. És akkor van egy nagyon fontos elem, ami nélkül ma már semmi nem létezhet, nyilván a pályázat sem, meg kell terveznünk a pályázat minőségbiztosítását. Nagyon érdekes, hogy például egy 3-1-6-os projektben, amiben volt alkalmam támogató szakértőként közreműködni, a fontos elvárása volt a projektvezető konzorciumnak, hogy az intézményi minőségbiztosítási programba is épüljenek bele a projekt minőségbiztosítását szolgáló intézkedések. Miért? Mert az intézményvezető az az intézményi minőségbiztosítási program végrehajtásáért felel, a projektért nem feltétlenül, és ha abba beépült, akkor az biztosan majd megvalósításra kerül, mert valahol arról el kell számolni. Tehát a minőségbiztosítással tetszik, nem tetszik, foglalkoznunk kell. A projekt szempontjából érdemes végig gondolnunk néhány fontos kérdést. Mikor értékelünk? Szakaszonként, ha szakaszonként, akkor hol állunk meg? Hol vannak a projekt végrehajtási folyamatában azok a pontok, ahol érdemes egy minőségbiztosítást beiktatni? Vagy majd csak a projekt végén fogunk minőségbiztosítással foglalkozni. Ezt is megtehetjük, tehát nem muszáj szétdarabolni. Mit mérünk? Folyamatkövetést végzünk, vagy monitoringozást? A kettő azért érdemes tisztáznunk, mert eltérő módszereket követel meg tőlünk. Nem mindegy, hogy mit döntünk, mert másféle minőségbiztosítási módszert kell akkor alkalmaznunk. Ki végzi? Mi, vagy külső szakértőt kérünk rá. Ki kell, ugye Németh-Kázakban ki is kell adnunk ezt közbeszerzésen keresztül, és külső cégnek kell a minőségbiztosítást elvégezni. Például ebben a 3-2-2-ben, amiben mi dolgoztunk, külső minőségbiztosítást kellett, mégis a projektben kellett ezt megterveznünk, ugye az egész hálózati működés, melyik cég, mikor, hogyan végzi, kire és mire terjed ki. Mi az, amit ez a minőségbiztosítás megnéz? Hiszen nem fogunk mindenkit, aki a projektben közreműködött, és nem fogjuk a projekt valamennyi tevékenységét, mert ez tehetetlenség, hanem nyilván azokat, amelyek a projekt célkitűzései mentén relevánsnak tűnnek. És amikor ezeket úgy már nagyjából elkészítettük, vagy végig gondoltuk, hogy kell csinálni, akkor érdemes még azt a kérdést is feltenni magunknak, hogy hány pályázatot írjuk. Most biztosan megtetszenek itt döbbenni, hogy én, mielőtt hasonlítani kíváncok, pirossal azt írtam ki, hogy egyet. Hogy egyet, amikor semmire nincs pénz, és itt pályázatok tömegét vetítették ide ki. Hát én mégis azt mondom, hogy egyet. Egy csapat mindig csak egy pályázatért felel. Egy iskola írhat 2 vagy 3, csak elkülönített felelősségi körökkel és elkülönített csapattal, valamint ha szabad ilyet mondanom, és tessék ezt betudni élemedet koromnak, hogy merek tanácsot adni nálam tudósabb intézményvezetőknek, nem árt figyelmen kívül hagyni, hogyha 4-5 akárhány pályázatot adunk is be, azt az az egy nyomorult nevelőtestet fogja végrehajtani, amelyik rendelkezésünkre áll. És hogyha egy kicsit sok az a pályázat, akkor egy idő után visszájára fordul a dolog. Magam is láttam olyan iskolát, ahol elődébb, messzebb szaladt az igazgató, 200 lépéssel a nevelőtestete elő, lobogott, írta, tette, és a végén a nevelőtestet őt is, nem csak a pályázatot, őt is úgy utálta, és kívánta, hogy vigye innen az ördög akármelyik másik intézmény élére, és boldogítsa azokat az innovációs törekvéseket, de nekik, ha lehetséges, egy időre hagyjon békét. Mert mire a pályázat haladt előre, kifáradtak az emberek, kifulladt a dolog, elveszítették a motiváltságukat, és amikor az ember belefárad, tudjuk, a pályázat olyan annyi pénzt nem rendel a pedagógus, mert hogy azt nem számít, megéri, hogy a családom nem látott már 3 hete, de mindegy, majd megyünk Ibizára nyaralni, mert annyi pénzt adnak. Hát ugye ilyen nincsen, ezért ez nagyon érdemes megfontolni. Hajlamosak vagyunk róla elfeledkezni, miért? Én is voltam valaha iskolai igazgató, még valamikor a történelem előtti korban, amikor még nyugodtabb volt az élet, mert bizonyos szempontból rosszabb, mert őrültem, gúzsba volt kötve maga a pedagógiát ügyek, de az élet abból nyugodtabb volt, hogy volt egy összeg rendelkezésünkre, állt mindenki abból, az kész van, de nem kellett így versenyezni, hogy plusz pénzeket szerezünk, meg adjuk el magunkat. Szóval egy, mondom, történelem előtti korban.
És azt gondolom, hogy annál nincs fontosabb, mint hogy magunk mögött egy csapatot tudjuk, hogy az támogassa a mi akármilyen fajta célkitűzéseinket, és ez a pályázatokra is igaz. A pályázatokhoz azt mondta Laci, hogy majd mondok valamit, hogy mivel lehet megkönnyíteni. Felírtam itt néhány dolgot, amiből nem árt, ha az intézménynek több van, mert ez minden pályázathoz kell majd, és oda kell, hogy adjuk majd, és néha szűk a beadási határidő, míg mindent beszerzünk. Ugye valamit nem tudunk előre beszerezni, mert megszabja, hogy hány napon túl nem lehet régebbi a banktól kapott aláírás, tetszenek tudni, amit ideírtam, ugye azt nem tudjuk. De alapítókiratot tuti mellé kell, hogy tegyük, és azt nem árt sokszorosítani több példányban, mert az mindig kell mindenhez. Aztán az önéletrajzokat, hogyha végig gondolom, hogy ki az én, de úgy tetszik, fejlesztő csapatom, hogy magyarul is mondjuk, és ezt tudom a nevelőtestülettel tisztázni, hogy számítok rátok ilyen-olyan fejlesztésekben, amit még nem feltétlenül tudok, hogy milyen pályázatban realizálódik, akkor ezeknek az embereknek mondhatom azt, hogy ezért szeretném, ha hozzájárulnátok, hogy valamennyiötöknek legyen egy uniós életrajza itten, hogy amikor erre szükség van, akkor neked már csak alá kelljen írni, és csatolhassuk abban a projektben, amiben majd szívesen együtt dolgozunk. Különféle információs anyagok, amelyek bizonyítják időnként azt, hogy az iskola bizonyos területeken vagy óvoda milyen eredményeket ért el. Ugye nagyon gyakran dokumentálnunk is kell azt, hogy amit csináltunk, az úgy van, tehát legyenek kellő számban újságcikkek, amik elismerik a mi nagyszerű munkánkat, legyen kéznél a szülői minőségbiztosítások kigrafikonozott példányai, amelyekben azt mondják, hogy ennél jobb tanárok aztán az égen, földön nincsenek, szóval mit tudom én, most én csak humorizálok, hogy bírjam még a társaim délután, de hát a különféle kérdéseket tetszenek a szülőknek feltenni, tehát ezek is legyenek kéznél, mert gyakran ezt kell betenni. Hogy hol keressük, ezt mutatom, ez mindig bővül, meg változik, de itt marad minden. És végül, ugye a pályázatot, mikor írjuk, meg kéne, hogy jelenjen a fejünkben egy vízió, hogy kinek írjuk a pályázatot. Tessék elhívni egy ilyen kedves, drága bürokratának, aki ilyen tömegpályázatot olvas el, és választ majd ki belőle olyat, amit érdemesnek tart arra, hogy nyerjen, és már belefullad, hát ezt az embert kell nekünk meggyőzni arról, hogy ebből a tömegből, ami itt van előtte, az a pályázat, amit mi írtunk, olyan nagyszerű, hogyha azt nem támogató javaslattal küldi tovább, egész életében fuddani fogja a lelkiismeret, és visszajárunk még, mint intézmény, ugye a síron túl is, és kísérjük őt, hogy miért hagyott ki bennünket. Tehát nekünk így kell megírni ezt a pályázatot, mert tessék elgondolni, mindenki pályázik. Mindenkinek szüksége van erre a forrásra, és akkor nekünk kell valamilyen módon megszereznünk az elsőséget. Milyen részei vannak a pályázatnak, ezt fölírtam, de haladok tovább, mert majd egyenként megjelenik, és akkor nem fogom most végig sorolni. Ezt meg itt hagyom az irodában ezt az anyagot, és akit érdekel, hogy a Laciék ezt rendelkezésre bocsátják, tehát az ő gépükön van ez rajta, ahonnan pöcögtetek. Ugye kell egy kísérő levél, vagy nem? Nagyon gyakran azt mondják az emberek, hogy nem kell, mert ezt úgyse olvassák el. Én meg azt gondolom, nem tudhatjuk. Néha a kísérő levél az, amivel nyerünk. Ott tudunk valami olyat megírni, amire a pályázat nem ad lehetőséget. Engedtessék meg, hogy én egy személyes példával álljak most elő. Annak idején még a felsőoktatásban dolgoztam, amikor több európai országban lehetett pályázni a felsőoktatásnak a FEFA keretében. Minden pályázatnál az volt az első, hogy a célország nyelvét az, aki pályázik, ismerje. Én latinból érettségiztem, ugye látszik, hogy töltem előtti korbanból maradtam itt, ilyen már alig van, és valamikor egyszer még orosz nyelvet tanultam. Hova lehetett pályázni? Ahol beszélnek angolul, beszélnek németül, beszélnek olaszul, de leginkább angolul, mert Olaszországban is lehetne. A pályázat ezen pontjaira beszéljen az adott nyelvet. Mit írhattam? No. És angolul? No. Tehát se olaszul, se angolul, se németül, se angolul. És
És mégis pályázatok sokaságát nyertem, és nem is értették a kollégáim miért. Azért kérem szépen, mert a kísérő levélbe beírtam, hogy amennyiben a pályázatom tartalmát támogatásra méltónak találják, annak ellenére, hogy a célország nyelvét nem beszélem, én a mi főiskolánk nyelvszakos hallgatóival megosztom ezt a pályázatot, momentán nem kérek egy fillérrel se többet, ketté osztom, és ezzel ő is megismerheti az adott népkultúráját, gyakorolja a pedagógiai szaknyelvzést, tehát leírom, hogy milyen előnye lesz ennek a hallgatónak, anélkül, hogy ők a hallgatóra egy kanyi fillért is fordítottak volna. Ezt elolvasták, és azt mondták, hát kérem, ez még itt maradt a létező szocializmusból nyelvtudás nélkül, de hát odaadja egy felnövekvő új generációs pedagógus szakembernek az összeg felét, és abban a pillanatban nyertem. Tehát a kísérő levéllel nyertem. Ha nem írok kísérőlevelet, akkor elolvassák a pályázatot. És mit írnak? Nem felelt meg ennek se, annak se, amannak se, és hiába volt jó a pályázati tartalom, mégsem kapott volna mondjuk támogatást. Időnként itt tudjuk megjeleníteni tehát azt, amiért mi tudjuk alá támasztani azt, hogy nekünk kell nyerni, mert őrült elkötelezettek vagyunk. Az a tartalom, amit megjelenik, hogy van. Vagy ugyanígy volt a HEFOP 3.1.4-es pályázatban, amikor még a kompetenciapó elterjesztés a dél-alföldi régióban. Ott le tudtam írni, hogy olyan intézményeket választottam, ahol egyházi fenntartású, alapítványi fenntartású és önkormányzati fenntartású intézmények is vannak. Vagyis én nem csak az önkormányzat felé kívánok. Ezt csak a kísérőlevélbe tudtam írni, mert a pályázat kifejtésében erre nem volt mód. Ez előtt jelentett olyan pályázatokkal szemben, amelyik pályázatok csak egyféle fenntartású intézményekre. Leírtam, hogy kis település és makutiskola, gyakorlóiskola és cigányiskola. Tehát leírtam, hogy kérem szépen milyen széles palettát próbáltam itt felölelni a dél-alföldi régiós pályázatnak. Tehát ezért úgy gondolom, hogy a kísérő levél néha nem kerül elolvasásra, de időnként a pályázatunkat pozitív irányba lendíteni. Az adatlapra mindig azt írjuk föl, amit éppen tőlünk kérnek. Itt most fölírtam, de ugyanezt majd meg lehet látni, hogy kik vagyunk és mi. És van benne egy rövid rész, az összefoglalás, amit bizonyos karakterek közé szorítanak. Érdemes ide olyan kollégát megkérnünk, hogy ezt foglalja össze, aki nagyon képes a sűrítésre, és meg tudja itt jeleníteni a pályázat minden lényeges elemét, ugyanis nagyon gyakran ez a kiinduló pontja a pályázat további bogarászásának. Mi van itt ebben a rövid összefoglalásban? Ha ezt jól írjuk meg, azt később fel lehet használnunk minden olyan esetben, amikor be akarjuk mutatni a pályázatot, akár sajtótájékoztatót, akár valakinek egy levélben. Itt érdemes beírnunk, hogy milyen hosszú távú problémát akarunk megoldani, milyen rövid távú tevékenységekkel. Tehát amit mi most csinálunk, az milyen hosszú távú problémák megoldásához vezet. A kompetenciaoktatás elterjesztésétől vagy alkalmazásától ugye azt várjuk, hogy legyen a gyerekeknek olyan alkalmazásképes tudása, amelyik őket egy picikét jobb eséllyel tudja elindítani. Én ilyeneket sose szoktam írni, hogy tuti egyenlő esélyeket biztosít, mert ilyen nincs. De jobb eséllyel indítja el, mint hogyha nem alkalmazom ezt, amit éppen most magam elé kitűztem. Tudnik, arra is érdemes vigyázni, hogy ne legyen túlzó az, amit mi itt megajánlunk. Azon megint tovább léptem, hogy magunkról milyen adatokat kell, mert majd látjuk. A helyzetelemzésnél szeretnék egy percig megállni. Nagyon fontos a helyzetelemzésben az, a célcsoportra fókuszáljunk, és a célcsoporton belül is arra, ami a pályázati kiírásban preferenciaként szerepel. Tehát érdemes megnéznünk a pályázati kiírást, és azt mondja a célcsoport, és megjelenik az, hogy mondjuk a hátrányos helyzetű gyerekek. De ezen belül különösen preferálja és leírja, hogy kiket. Azokat, akik mondjuk etnikai kisebbséghez tartoznak, a társadalom per marginalizált népcsoportok gyermekei, akkor a helyzetelemzésemben nekem jó, ha megmutatom, hogy az én intézményemben milyen arányban, hogy vannak jelen, hogyan fogom tudni őket én a távlati célokhoz közelebb vinni.
Az is jó, ha ki tudom mutatni ebben a helyzetelemzésben, hogy az intézményi célok és az a szükséglet, amit kielégít ez a pályázat, összhangban van egymással. Vagyis az intézmény céljaiban ez már korábban megjelent, ez most csak egy lehetőség ez a pályázat ahhoz, hogy én még jobb színvonalon tudjam megvalósítani azt, amit egyébként is az intézmény megvalósítani akar. És akkor az értékelés és fenntarthatóság, ahova eljutottunk, és ezért ide fölírtam pirossal, hogy indikátorok. Ugye tudjuk, az indikátorok azok szentek. Ami indikátort bevállalunk, azt teljesíteni kell. Vannak kötelező indikátorok, amit mindenki vállal. Ugye, mert annál az alá nem mehetünk. Amikor a pályázatot írjuk, akkor tehát gondolkodunk azon, hogy hogy tudunk mi többet beajánlani, mint amit beajánlanak általában mindenki. Beajánl mindenki, mert a minimumot mindenki beajánl. Most itt van az, amire már az előbb is utaltam, hogy itt nagyon-nagyon erősen kell arra gondolnunk, hogy nem lépjük-e túl a teljesíthetőség mértékét. Kell-e ennyivel többet ajánlani? Biztos-e, hogy ezt mi mind meg tudjuk tenni, mert ezt az 5 éves fenntarthatóságban még majd fokozni illik. És ahhoz, hogy a fenntarthatóság meglegyen, a humán és anyagi tőkének rendelkezésre kell állni, vagy együttműködő támogatók kellenek, és arra is majd újabb pályázati forrásokra lesz szükségünk, és ezek az újabb pályázati források pedig vagy lesznek, vagy nem lesznek. És ha én úgy gondolom, hogy csak azzal tudok fenntartani valamit, ez csak ott rá hátul van az agyamban, mert ha beírom, hogy ez csak újabb pályázati forrásokkal fenntartható, akkor nem érdemes benne a pályázatot, mert ugye a pályázat azt várja, hogy olyat célozzak meg, ami a első 2 év után már akkor is fönnmarad, hogyha ehhez újabb pályázati források nem jönnek be. És hogy hogyan tudom azt továbbítani. Na most, ahogy a pályázaton haladunk végig, egyszer csak kb. Ilyen tájban, ezeket mind már kitöltöttük, ezeket a lapokat, eljutottunk a logikai keretmátrixhoz, és azt szeretném mondani, hogy ha a kollégák megfogadnák ezt a tanácsot, hogy én, amikor pályázatot írok, ezzel szoktam kezdeni. A logikai keretmátrix az első, és utána jöhet az összes többi. Ugyanis minden sikeres pályázatnak ez a forrása, mert amiket itt felsoroltam, azt a logikai keretmátrix nélkül nem nagyon tudjuk rögzíteni. A logikai keretmátrix ugye körülbelül így néz ki, és akkor itt az én hiányzó IKT kompetencián megjelenik, mert ha nagyon ügyes lennék, csak nem vagyok, akkor az első lépéstől így egy fölfelé haladó nyilat tettem volna a másodikig, aztán egy vízszinteset a harmadikig, aztán megint egy fölfelé, megint vízszintes, de ilyeneket én nem tudok belerajzolni, ezért ezek a nyilak kimaradtak, de a lépések mégis mutatják, hogy ilyen felfelé vízszintes sorrendben célszerű haladni, vagyis lehet látni, hogy mindig a feltételek számbavételével és a kockázatok átgondolásával kezdem, és akármelyiket töltöttem ki, akkor megint megnézem, hogy az adott oszlop kitöltése, akár a tevékenység, akár után még milyen újabb kockázatok lennek, milyen újabb feltételeknek kell ahhoz teljesülni, hogy én tovább tudjak lépni a következő és a következőre. Ezt így megpróbálom össze is szedni, hogy körülbelül minek kell megjelennie. Ugye, amikor a leírőszakást nézzük, úgy kell a tevékenységeket megterveznem, hogy annak a tevékenységnek a révén tudjam elérni a hosszabb távú pozitív hatásokat. Mondok rá példát. Tevékenység például, hogyha én bevezetem 5. osztályban, 6. osztályban, meg 7. osztályban, csak ez jut eszembe, a szövegértést és a matematikai-logikai kompetenciát, mert ettől azt várom, hogy majd a gyerekek, elmondtam az előbb, és nem ismétlem, jobb eséllyel és így tovább. A várközvetlen projekt eredmény az a produktum és esemény, ami ennek a pályázatnak a kapcsán megvalósul. Olyan projekthetet, témahetet tartok, 3 hetet meghaladó, innovációs füzetet készítek, projektzáró ünnepséget tartok az iskában, mit tudom én miket, ami a pályázatban megjelenik, ugye, amit nekem teljesítenem kell. Ezek a várközvetlen projekt eredmények. A célkitűzés, amit a projekt végére reálisan elérhetünk,
gondunk az az, hogy hány pedagógusom, meg hány osztályom az, amelyik már, hogy visszatérjek a 3-4-esekhez, az, amelyik a kompetencia alapú programmal dolgozik, mert ezt ugye majd következő évben is bővítem, és az a vált közvetlen eredményem, hogy a pedagógiai programba tervezésre kerülnek már a 2 témahét, mit tudom én, hány projekt, a program hogy dolgozódik át, ezek lesznek a közvetlen. A távoli célállapot pedig, hogy a gyerekeknek a tanulási hatékonysága javul, és mondjuk például a kompetencia mérés eredményei előbb-utóbb növekedni fognak az én intézményemben is. A logikai keretmátrixnak az objektív mutatói, az indikátorok, hogy ezt mondjuk mi lehet, ez lehet mennyiség, célcsoport, minőség, idő, helyszín, bármi, tehát meg kell nézni, hogy 5 helyszínen információs napot tartunk. 5 helyszínen. Itt az 5 helyszín lesz az indikátor. 7 csoportba bevezetem. 4 projektnapot tart, egy hetet tartunk. Mit tudom én, tehát itt ezeket lehet vinni. Itt meg kell néznünk, hogy hogyan fogjuk tudni igazolni, hogy ezek a mutatók valóban léteznek, és itt át kell gondolnom, hogy milyen módon fogom ezt mérni. Ugye, mérem a gyakoriságát, mérem a forrásait, nézhetem a formáit, és milyen módon jelenhet ez meg, leíró jelentésben, pénzügyi beszámolóban, statisztikában, hatástanulmányban, mikor vetítgetik itt a jó gyakorlatok kapcsán, hogy hogy növekszik az az oszlopdiagram, és látom, hogy Bács megyében még mindig ott a fehér volt, az ugye egy olyan gyönyörűséges igazolás annak, hogy az a indikátor ottan nem teljesült, amivel vitatkozni nem lehet, a mérés pedig, módja pedig az, hogy lekérdezzük ezeket a irodákat, hogy hány iskolát az, amelyik kilépett be az adott kis térségbe. Mert ezeket, ha az elején végig gondoltuk, akkor ez jól meg tud jelenni. Milyen feltételeink és kockázataink lehetnek? Lehet látni ezt is, hogy alul kezdjük, ugye amikor még semmit, hogy mik az előzetes feltételek, és aztán ugye megyünk fel a tevékenységek irányába. Itt azt kell elgondolnunk, hogy mikor nem sikerül el. Mi lehet az, ami akadályozhatja azt, hogy ez a tevékenység megvalósul? Most ha megint a HEFOP 314-re gondolok, azért, mert azon már túl vagyok, és közben ott jött egy olyan esemény, ami akkor jön, amikor a HEFOP pályázatban vagyok, akkor tudni sikertelen a pályázat. Nevezetesen ugye a források, továbbképzési források megvonása az intézményektől, hogy fenntarthatóságban például ez egy fontos külső akadály. Amikor a projektből kiképeztünk, mit tudom én, a Délalföldön hány embert szövegértésre, szociális kompetenciára nem sorolom végig, és aztán 5 évre vállalni kellett a fenntarthatóságot. Közben jött egy olyan intézkedés, hogy nincs, csak egész minimális továbbképzési forrás az intézményeknél. Ez rögtön akadályoz, nem tudtuk előre. Miért? Mert a pedagógus nem fog 80 000, 60 000, 50 000, mert nem tud arra fordítani, hogy ő ebben a kompetencia képzésben újabb tudásokat szerezzen. Az intézmény meg nem tudja már finanszírozni. Most, ha nagyon bőre terveztem a fenntarthatóságot, megbukott a dolog, mert nem tudok évente 200 vagy 300 vagy nem tudom hány 100 pedagógust még ezekkel a tudásokkal felvértezni. Valamilyen isteni sugallatra 60-at terveztem évenként, együtt még lehet, mert ez azt jelenti, hogy 3 tanfolyamot, tehát ez a projekt miután fenntartható is, mert ennyit bírtam a évenként növekményként kitalálni. Nem tudom miért, ez jutott eszembe, elfogadták és ez még tartható. Tehát ezeket végig kell gondolni mindig, hogy léphetünk tovább, és ugye itt van, hogy a rajtunk kívül álló tényezők hogy befolyásolnak, akkor is, hogyha sikeres a teljesítés, és mik azok, amik veszélyeztethetők, ezt mindig az adott konkrét intézmény, konkrét helyzetében. Most csak szeretnék néhány statisztikát megmutatni, mert utána néztem. Tessének elképzelni, az a legalsó annyira tetszik nekem, hogy a beadott projektek 25%-a az olyan volt, amit már egy korábbi pályázaton, ezek uniós projektek eredményei, amit itt most mutatok, ezek a támok eredmények, már beadtak. De ott elutasították, és új címet adtak neki, és változtatás nélkül beadták egy másik pályázat, hogy ha már egyszer dolgoztak vele, akkor hátra mégis valahogy nyerni fog. Az összes beadott projekt 25%, ez egy negyede, ez egy elég magas szám, de mégis ilyen.
akkor érdemes megnézni, és ezért vettem én ide ezt az uniós önéletrajzot, hogy a nyertes projektek, most a nyertes projektekről beszélek, 92%-ában hiánypótlásra kellett visszaadni, mert nem volt meg minden ember uniós életrajza. Tehát ez nem azt jelenti, hogy senki sem volt, csak 6-ból 5 volt meg. Egy valahogy elmaradt, aztán hiánypótolott. Ez elég magas arány. Tehát ezért célszerű erőre gondolkodnom, és 50-szer átnéznem, hogy benne van-e. Ha megfordítom, azt mondom, csak 8%-a volt a projekteknek olyan, amelyikben minden közreműködő uniós életrajza elsőre szerepel. Aztán így lehet látni az összegzés. 81%-át hiánypótoltatni kellett. Ez, amiről beszéltem, az a bizonyos karakterben. Azért, mert nem azt foglalt össze, amit kellett volna. Ez nem azt jelentette, hogy teljességgel hiányzott, de volt, akinél hiányzott is, tehát egy bizonyos százalékában hiányzott is, vagy pedig nem arra visszatolni kellett. Elfeledkezünk a és lehet látni tovább, hogy hogyan. Az a projekt például, amelyik a miénk nyertes volt, annak idején ebben az oldalszámozás 18%-ban benne volt, azért kellett fölmennem az irányító hatóságra, hogy a beadott 300 oldalas projekt mindegyik oldalát megszámozzam és szigmozzuk, mert ugye szigmozni is kell, nem elég csak megszámozni, hanem oldalszámozni és szigmozni, úgyhogy ott kellett ülni és 300 oldalon elfejtettük. Se nem számoztuk, se nem szigmoztuk. Hát elvileg egészen rendben, de a projekt. No. És akkor néhány olyan dolgot is végig gondoltam, hogy mi az, hogy milyen trükköt lehetne. Hát úgy kéne megírni a pályázatunkat, amelyik első olvasatra már nagyon felkelti a figyelmét annak, akihez kerül, és végig ébren tartson. Tehát végig, amikor halad, mindig talál valami olyan kis ötletet, ami miatt izgatja, hogy na és mi lesz ebből tovább, ugye? Hát akkor ez olyan, mint egy egyszerűen nem vége lett. A másik, ami fontos, és erről gyakran elfeledkezünk, olyan nyelven kell megírni, ahogy a pályázat kiíródott. Vagyis ha nem köszönnek vissza azok a kifejezések, azok a szófordulatok, azok a megnevezések, amit a kiíró megjelentetett, akármilyen jó a mi pályázatunk, biztos, hogy hátrányban van ahhoz képest, amelyik tudja ezt a szaknyelvet könnyedén, flottul és megfelelően használni. Nem érdemes feltételes módban fogalmazni, amit egyébként is mindig tesz a magyar köznyelv. Azt mondja, itt most én nem azt mondom, hogy elmondom a pályázatról ezeket, hanem azt mondom, hogy elmondanám most kollégák, hát most elmondom, vagy nem mondom, ugye? Ha most elmondom, akkor nem elmondanám, hanem elmondom. Tehát a projektírás, amikor olvasjuk és feltételesünk, azt gondoljuk, mikor bírálóként olvasunk az ember, ez most akarja, vagy nem akarja. Mert nem azt írja, hogy ezt fogom csinálni, hanem ezt tenném, hát mitől hát teszed vagy nem, ugye? Azt kell megírni, hogy teszem, mert kapom a pénzt. Tehát nem érdemes a feltételes mód. Tehát nem árt, ha érthető, hát van néha olyan pályázat, hogy nem tudjuk, hogy mit akar itt mondani ez a szakasz, hát valamit mond, nem bírunk rájönni, de minden. Erre kell figyelni. Nagyon fontos a realitás, ezt nem győzöm elégszer elmondani, hogy ne lépjük túl. Néha úgy hajlamosak vagyunk, szárnyal a képzeletünk, és megyünk az ideák világába, és látjuk ezt a gyönyörű iskolától, már minden ilyen, mint a mi képzeletünkben. Nem árt visszaszállni a realitás talajára, és végig gondolni, hogy hát lehetne, de ez az én feltételrendszerem, humán, anyagi egyéb, és akkor azt szerint tervezni. Hát a hitelesség mindenütt érdekes, tehát meg kell próbálni teljességbe törekedni. Most talán, hogyha ezt sikerül megírni, akkor ebben az állapotban fogadhatjuk a nyelvünket. Ugye tetszik látni, hogy milyen ambivalens állapotokat próbáltam itt megjeleníteni, mert boldogan és felszabadultan örvendezhetünk az első pillanatban, de a második az biztos az lesz, hogy Jézus Mária, nyertünk. Mert abban a pillanatban utolér bennünket, hogy hát ezt, amit leírtunk, meg is kéne valahogy csinálni. Ugye a felszabadult eufóriát majd ezt azért követi, és én itt a végére értem a mondani valónak. Hát ha újat nem mondtam, de talán szórakoztatóan mondtam, amit csináltam, és a végén nem volt elég olyan, semmit nem tetszettek ülni. Ezt, amit ide felírtam, ezt komolyan gondolom, és Szeretném